Köszönöm szépen, Ádám, a felvezetést, és akkor vágjunk is bele, egy rövid prezentációval készültem itt felkészülés a szezonra jegyében. Talán akik még nem ismernek, nem találkoztak velünk, én a Grow Digital-t képviselem, immár 7, lassan 8 éve kezelünk shopping hirdetéseket Európa különböző országaiban. Ugye 2019 óta van shopping Magyarországon, meg a környező országokban, akkor indult el igazán itthon is, és megcsináltuk saját CSS megoldásunkat, ez a Roy Shopper, ugye, amivel 2020-ban shopping partnerek lettünk, majd 22-ben Comparison Shopping Premium partnerek lettünk a Google-nél. Úgyhogy láttunk már sok mindent shoppingban, teszteltünk már nagyon sokféle beállítást, optimalizálást, ezekből hoztam ma nektek egy csokorra, hogy mik azok a legfontosabbak, amire érdemes figyelni, annak érdekében, hogy egy jó állapotú és a lehető leghatékonyabb feeddel, termékadatokkal vágjatok neki itt a negyedik negyedévnek és a szezonnak, meg a Black Friday-nek legfőképp. Kezdjünk is akkor egy kicsit azzal, hogy mire lehet számítani a szezonban, vagy mi szokott történni általában. Évek óta követjük már az e-commerce piaci trendeket, és hát látható, hogy sok-sok éve itt a grafikonokon, hogy az egyes színek az éven belüli egyes éveket jelentik, és az éven belüli eloszlását a költségeknek, átlagos költségeknek és CPC-knek. Ennek egy indexét készítettük az általunk látható néhány száz fiók adatai alapján. Egyértelmű, hogy itt október végén, novemberben kezd el felfutni nagyon erősen a szezon, és keresési volumenekben és vásárlásokban is. Ugyanakkor gyönyörűen látszik már az a trend is, ami az idén újra, meg is 2021 után újra megismétlődni látszik, hogy jelentős mértékben akár 20-40%-kal is magasabbak a CPC átkattintási árak, átlagos átkattintási árak év-év összehasonlításban. Ez ugye nagyban befolyásolja a nap végén, még akkor is, ha most a CPC-t egy másodlagos mutatónak tekintjük a mai autobidding vezérelt és célról optimalizált világában, mégis nagyon fontos mutató abból a szempontból, hogy mekkora egységköltségbe kerül nekünk behozni egy látogatót. És hogyha ez 20-30%-kal növekszik, akkor ezt egy 20-30%-os konverziós arány javulás mellett tudjuk a hasonló hatékonyságot megtartani. Úgyhogy mindenképp nagyon fontos, hogy milyen feeddel, milyen költségekkel, milyen optimalizálásokkal megyünk neki a szezonnak, és akár ezen áll vagy bukik adott esetben a teljesítmény, vagy a szezonbeli eredmények, hiszen az is nagyon szépen látszik itt a magyar piacon, hogy bizony tranzakciószámban, vagy a kimagasló infláció mellett a bevételi oldalon sincs meg az az év-év növekedés, amit mondjuk akár költségoldalon látunk a növekvő CPC árak, a növekvő verseny okán. Ezért kiemelten fontos annak, aki szeretne odafigyelni a költségekre és a hatékonyságra, és ezeken optimalizálni, hogy tegye meg a megfelelő lépéseket a feed-ben is, és a shopping kampányokban is, hiszen azért azt is látjuk, hogy elkereskedőknél a shopping kampányok szállítják a forgalomnak egy nagyon jelentős részét, ha nem a többségét a legtöbb esetben. Úgyhogy amit itt sikerül megvalósítani, vagy optimalizálni, az a nap végén az üzleti eredményekre is komoly hatással van, különösen a szezonbeli megnövekedett keresési volumenek és keresletek mellett. És hogy miért fontos a feed optimalizálás? Erre a kedvenc példám egy
webshop, ahol az EAN kódot, a vonalkódot adtuk hozzá a termékfeedhez, és bár a Google nagyon gyakran és nagyon sokszor elmondta, hogy miért fontos a vonalkód, miért fontos, hogy helyes vonalkód kerüljön bele a feedbe, ezt saját bőrünkön is tapasztaltuk ezen a projekten, hiszen a vonalkód segítségével pontosan be tudja azonosítani a terméket a Google rendszere, ezáltal sokkal relevánsabb keresésekre tudja megjeleníteni, mint hogyha egy nem optimális termék név alapján kellene csak beazonosítani, vagy megpróbálni beazonosítani a terméket. És ez honorálja is a Google azzal, hogy több megjelenést, és ezáltal több potenciális munkamenetet és konverziót tudunk vele a weboldalra szállítani. Ez csak egy konkrét példa, ami szerintem nagyon jól szemlélteti azt, hogy miért fontos egyáltalán foglalkozni a feeddel, és talán még egy példa, ami egy mondhatni tipikus Merchant Center fiók, és annak a diagnosztikai felülete, ahol azért, ha nem is nagy számban, bár azért itt látunk százas nagyságrendben érintett termékeket, az egyes hibákat jelző soroknál, nagyon sok fiókban a mai napig látjuk, hogy ezek a hibák ezek bizony jelen vannak, és korlátozzák a megjelenéseket. Tehát mindazok a termékek, amelyek mellett, amelyek beleesnek valamelyik hasonló hibába, és ugye kettőféle jelzés van a Merchant Centerben, a hiba, ami miatt nem jelenhetnek meg termékek egyáltalán, és a figyelmeztetés, ami miatt megjelenik ugyan a termék, de korlátozott a teljesítménye. Na most, ha itt összeszámoljuk, akkor nagyjából a 4-5%-a a termékeknek érintett ebben a konkrét Merchant Center fiókban valamilyen hibával. Nincs megadva a szállítási információ, a kép nem megfelelő, a title nem felel meg a szabályoknak, valamilyen feldolgozás oldali hiba, a Google nem tudta lekérdezni a landing oldalt vagy a képet, és ezek okán nem jeleníti meg a termékek egy részét. Na most innentől fogva nehéz versenyezni ugye olyan termékekkel, amik nem tudnak megjelenni. Nagyon fontos ezt a Merchant Centerben figyelni, felügyelni, és lehetőség szerint ezeket a hibákat, figyelmeztetéseket minimalizálni. És erre még itt szeptemberben van idő, később azért, ahogy megyünk bele a szezonba, egyre kevesebb és egyre nehezebb javítani ezeket a hibákat. A javításhoz egyébként majd Ádám a Mergado kapcsán biztosan tud hasznos és fontos tippeket adni. Én inkább arra szeretném most felhívni a figyelmet első körben, hogy ezeket a hibákat érdemes, figyelmeztetéseket érdemes megnézni, kísérletet tenni a javításra. Feed oldalon, szabályokkal, kiegészítő feedekkel sokféle lehetőség van arra, hogy maximalizáljuk a megjeleníthető és ezáltal megjelenő, kattintást hozó és vásárlásokat generáló termékeket. És mindenképp ez kell legyen az első prioritás, amikor feed optimalizásról beszélünk, hiszen nagyon fontos, hogy tudjuk azt, hogy milyen sorrendben, hogyan vágunk neki. Ehhez pedig ismerni kell a termékkínálatot, melyik termékek, mely termékkategóriák azok, amik egyéb csatornákon, vagy korábban jól mentek, de most nem teljesítenek jól. Ezeket érdemes megnézni, érdemes ezekkel a termékekkel, termékkategóriákkal kezdeni. Aztán ugye, amit említettem, nagyon fontos az elutasítások elkerülése. Ha egyébként a Google azt látja, hogy egy adott Merchant Centerben nagyon sok az elutasított termék, akkor idővel ez akár, vagy súlyos szabályszegés történik, akkor ez a teljes fiók felfüggesztéséhez is vezethet. Nyilván senki sem szeretne a szezon kellős közepén ide eljutni és ezzel foglalkozni. Nagyon fontos figyelni ezeket a figyelmeztetéseket, hibákat, és lehetőség szerint elkerülni, hogy termékek, illetve a fiók termékek el legyenek utasítva, illetve a fiók felfüggesztésre kerüljön. Ugye a másik optimalizásnak a következő folyamata, amikor minimalizáltuk az elutasított termékeket, akkor valamilyen formában ki kell tudni tűnni a többi shopping találat közül.
Ebben nagyon hasznos és nagyon fontos a termék neve, azaz a title attribútum, és egyéb paraméterek, mint például termékértékelések megjelenítése, vagy energiacímkés termékeknél az energiacímke megjelenítése. Ez olyan szembetűnő megjelenítéssel bír a shopping felületén, hogy kvázi vonzza a tekintetet, és átkattintási arány javító hatása van, hogyha használtok mondjuk termékértékeléseket a konkurenciával szemben. Szoktam mondani, hogy shoppingban, ahol mindenki autobiddinget használ, mindenki feed alapon kerül be a shoppingba, az tud versenyelőnyre szert tenni, aki jobb adatot biztosít az algoritmusnak ahhoz, hogy működjön. Jobb adatot, a jobb és tartalmasabb és pontosabb és részletesebb adatokat és helyes adatokat tartalmazó feeddel lehetséges, illetve a másik oldalon a Google Ads fiókban a konverziók és a konverziós adatoknak a maximalizálásával lehet több és jobb adatot biztosítani a Google-nek, ezáltal versenyelőnyre szert tenni, hiszen ha mindenki csak ugyanazt csinálja, akkor igazából úgy nehéz versenyezni, ha ugyanazt vagy rosszabbat csinálsz, mint a konkurencia, és ebben látjuk, hogy nyugaton, ahol már jó néhány éve van shopping, jóval erősebbek néhány szereplő, és jóval nagyobb a verseny shoppingban is. Idehaza is ez érezhető, és az évek során egyre komolyabban veszik az egyes szereplők azt, hogy hogyan optimalizálják a feedet, és hogyan próbálnak meg ezzel a többiek elé kerülni. És a legfontosabb, hogy milyen sorrendben vágjunk bele az egész optimalizálásba. Érdemes megfigyelni a korábbi termékek statisztikáit, korábbi kategóriáknak a teljesítményét, és azokkal a javításokkal, optimalizásokkal haladni első körben, amelyektől a legnagyobb eredményt, vagy a legnagyobb növekedést várjuk. És ebben nem tudom, legalább 40 különböző attribútum van a shopping feedben, amin lehet változtatni, amit be lehet állítani, amin lehet optimalizálni. Én ezekből most egy fél tucatnyit hoztam el nagyjából, amelyek a legfontosabbak, és amelyek a leginkább befolyásolják azt, hogy az adott termék milyen keresési kifejezésre fog megjelenni, és egy adott keresésre melyik termék fog megjelenni, és azzal mennyire tudunk relevánsak, árban versenyképesek, stb. Lenni. Hiszen az első és legfontosabb ezek közül a termék neve, az a title attribútum, ami leginkább befolyása van arra, hogy a felhasználói keresésre mely termék, illetve mely felhasználói keresésre jelenjenek meg a termékeink, és melyik termék jelen meg. Meg tudjuk-e mutatni a legrelevánsabb terméket a felhasználó szándékát kifejező keresési kifejezésre. És ez nagyban befolyásolja azt is, hogy megjelenünk-e, és ha igen, hanyadik pozícióban jelenünk meg. A másik, ami befolyásolja a pozíciót és a megjelenést, ez az ár. Versenyképesek vagyunk-e a konkurenciához képest shopping hirdetésekben árral? Hiszen, ne felejtsük, shopping hirdetések is gyakorlatilag egy árösszehasonlító szolgáltatás, ez a Google-nek az árösszehasonlító szolgáltatása, amivel megpróbál megmutatni ugye a releváns termék kínálatot, és a különböző kereskedőknél elérhető ugyanarra a termékre vonatkozó árat. Azaz, a relevancia mellett befolyásolja és a relevancia és a licit mellett természetesen befolyásolja a megjelenési sorrendet a termék ár. Erre vonatkozóan ugye maga a Merchant Center is ad információt azzal kapcsolatban, hogy mely termékek esetében, vagy a termékek hány százalékában van versenyképes árunk a piacon a konkurenciához képest,
De ez ugye megint nagyon fontos, hogy egyértelműen be tudja azonosítani az adott terméket a Google. Akkor tud jól működni, és összehasonlítani az árakat, és releváns terméket megjeleníteni az adott keresésre. Ehhez pedig a Gatin attribútum, ami ugye a vonalkódot vagy EAN kódot tartalmazza, egyértelműen beazonosítja a termékváltozatot, és ezáltal segíti a megjelenés pontosságát és relevanciáját. További termék adatokat lehet átadni aztán a description mezőben. Itt megint csak az itt található kulcsszavak befolyásolják azt, hogy mely keresési kifejezésekre jelenik meg az adott termék. Nyilván jóval kisebb súlya, mint ami a title mezőre vonatkozik, de mégis érdemes kihasználni a description mező 5000, azt hiszem 5000 karakter nyújtotta lehetőségét, és megjeleníteni a termék leírást, legfontosabb termékinformációkat. Aztán shopping hirdetésekről lévén szó, nagyon fontos az, hogy milyen kép jelenik meg az adott termékről. Az a kép az ugyanaz, mint amit a konkurencia és az összes többi kereskedő használ, vagy valamilyen egyedi megoldással készült ez a kép, vagy nem tudom, egy cipőnél másik szögből van lefotózva a kép, vagy máshogy jeleníti meg. De az alap, hogy jó minőségű, jó felbontású képet kell beküldeni a shoppingba, még akkor is, hogyha ez a shoppingos megjelenés, ez a termék kép tekintetében viszonylag kicsi, egy néhány száz pixeles méretben jelenik csak meg. Mégis fontos, hogy ezek jó minőségű, nem vízjeles, nincs logó, ami kitakarja a kép, nincs rajta felirat, stb. Ezek ugye termék elutasításokhoz is vezetnek. Fontos, hogy jó minőségű képpel jelenjünk meg. Aztán legfontosabb, láttunk már olyan merchant centert, ami azon egyszerű okból volt elutasítva, és nem jelenhetett meg egyetlen termék sem, hogy a kereskedő elfelejtette beállítani a Merchant Centerben a szállítási infókat. Ez egészen valamikor az idei év elején, tavaly még el lehetett ezzel lenni, hogy nem adtuk meg a szállítási információkat, vagy nem helyes szállítási információk kerültek be a Merchant Centerbe. Azonban már Magyarországra vonatkozóan is fontos szabály, és elutasításra vagy fiók felfüggesztésre ad okot a Google-nek, hogyha nem jelenítünk meg, vagy nem adunk át szállítási információkat a Merchant Centerben. Úgyhogy nagyon fontos ezt is követni, feltölteni, illetve követni abban az esetben, hogyha változnak a szállítási árak, márpedig manapság elég gyakran változnak a futárszolgáltatóknak az árai, úgyhogy érdemes lekövetni a weboldalon is a változásokat, illetve a Merchant Center feedben, vagy a feed beállításokban ezeket a változásokat, vagy pedig használni a Mergadót hozzá, hiszen abban is nagyon sok beállítási lehetőség van arra, erről majd megint csak hallhattok a későbbiekben, hogy hogyan lehet a feed hibákat kijavítani, illetve további termékadatokkal bővíteni, optimalizálni a shopping feedeteket. Ha azt a kérdést kapnám, hogy melyik a legfontosabb, mivel kell kezdeni a feed optimalizást, akkor azt mondanám, hogy a termék nevével, azaz a title attribútummal. Ez befolyásolja ugyanis, ahogy mondtam, a leginkább azt, hogy milyen keresési kifejezésekre jelenjen meg. És ugyan a shopping találatokban megjeleníthető karakterszám az bizony limitált, az gyakran az első 40-50 karakter maximum, ami meg tud jelenni a shopping hirdetésekben. Azonban a teljes 150 karaktert érdemes kihasználni a termék névadáskor, hiszen befolyásolja, ugye ez, ahogy mondtam, a megjelenéseket, még akkor is, ha végül a találatokban ez nem látható, de relevancia szempontjából a Google figyelembe veszi. Azaz, ebből egy másik dolog is következik,
hogy a legfontosabb és leginkább terméket megkülönböztető attribútumokat érdemes a terméknév elejére helyezni, hiszen ez is befolyásolja azt, hogy melyik szónak mi milyen relevanciát tulajdonítunk, és ezáltal a Google, hogy melyik kulcsszót gondolja a legfontosabbnak a termék nevéből. És innen tovább haladva pedig fontos az, hogy ami egyébként a képről is kiderül, azt nyugodtan tehetjük a title végére. Tehát a színt például azt nyugodtan tehetjük a title végére, hiszen az a képről is kiderül. És végül nagyon sokszor találkozunk vele, és gyakran nagyon könnyen javítható, és nagyon nagy eredményeket lehet elérni azzal, hogyha helyes vonalkódot küldjük be a Merchant Centerbe. Ha viszont nincs meg a helyes vonalkód, vagy mondjuk termékváltozatonként nincs meg a vonalkód, vagy nem tudjuk beszerezni, stb., akkor még mindig jobb, hogyha egyáltalán nincs vonalkód a rendszerben, hiszen a hiányzó vonalkóddal meg tudnak jelenni a termékek, bár korlátozott lesz a teljesítményük. Hibás vonalkód esetén, akárcsak a formátum hibája miatt, vagy olyan vonalkód miatt, ami nem elfogadott a Google által, akkor nem fog megjelenni a termék. Tehát ha nem biztos, hogy megvan a helyes vonalkód, akkor inkább ne kerüljön be a feedbe a vonalkód, és ezzel maximalizálhatjuk a megjelenéseket. Én ezeket hoztam már, mint legfontosabb területek, és azoknak, akik közületek még esetleg nem használják a Grow Digital CSS megoldását, a ROI Shoppert, amivel shopping hirdetésekben tudtok kedvezményesen megjelenni. Ezt egyébként az Európai Bizottságnak a versenyhatósága miatti döntés következtében 2017 óta elérhető egyébként. CSS megoldással egy nagyságrendel 20%-nyi kedvezményt tudtok a aukciókban, shopping aukciókban elérni. Aki még ezt nem használja, nézze meg a shopping.growdigital.com weboldalt. Ha ott a Mergado kuponkód megadásával jelentkeztek, akkor most ingyenes próbahónapot biztosítunk, segítünk a beállításban, segítünk a tesztelésben, hogy ez hogy működik, mire jó, hogyan használd, és hogyan vágj bele hatékonyan a negyedik negyedévbe és a Black Friday fémjelezte szezonba. Úgyhogy én ezzel meg is köszönöm a figyelmet, és átadom a szót Ádámnak. Köszönöm szépen. A kérdésekig még maradok a végén, hogyha van, akkor majd igyekszem válaszolni. Igen, a végén mindenképp adunk majd teret a kérdéseknek is. Köszönöm Zoltánnak a prezentációt, és lényegében, ha minden igaz, akkor már látható az én prezentációm is, és bele is kezdenék akkor. Zoltán nagyon sok fontos információt elmondott arról, hogy hogyan érdemes az egyes adatokat feltüntetni a feedünkben. Én pedig a Mergado segítségével az én prezentációmban arról fogok beszélni, hogy hogyan tudjátok ezeket a módosításokat és optimalizálásokat hozzáadni a feedbe és elvégezni, anélkül, hogy esetleg külön valamilyen fejlesztőt kérjetek fel, vagy hogyha nem rendelkeztek fejlesztővel, akkor hogyan tudjátok megoldani. Elsősorban egy rövid felvezetés, bemutatom nagyon röviden a Mergadót, a Mergado auditot, és utána lényegében rátérek majd a különböző hibákra és optimalizálásokra. Elsősorban tehát mi is a Mergado, akik még esetleg nem ismerik, a Mergado egy no-code eszköz a termékfeedek szerkesztésére, azaz, hogyha a termékfeedben található adatokat szeretnétek szerkeszteni, akkor nem szükséges hozzá kódolási valamilyen szaktudás, hanem egy eszközfelületen keresztül tudjátok a különböző módosításokat elvégezni. A Mergado segítségével több száz hirdetési csatornára készítettek feedet, akár ugye a Google Shoppingra is.
a feedet azt követően, hogy lényegében a webáruházban létrehoztátok, vagy esetleg valamilyen saját fejlesztőtök létrehozott egy XML feedet, amit utána be tudtok kötni bármilyen hirdetési csatornára, akkor ezt a XML vagy CSV feedet tudjátok bekötni a Mercadóba. A Mercadó ezt követően letölti az adatokat, és létrehozza egy teljesen új feedet, hogy lényegében aktuális legyek, akkor például a Google Shopping számára létrehozzon egy feedet. Ezt a feedet természetesen, ezt a bemeneti feedet több alkalommal frissíti, több alkalommal frissíti benne az adatokat, hogy mindig az aktuális webáruházi adatokkal dolgozzon. Nagyon röviden a cégünkről, a cégünk 12 éves tapasztalattal rendelkezik a csehszlovák piacról, a tarifáinkat lényegében megtalálhatjátok a weboldalunkon, de ami talán lényeges, hogy egy 30 napos próbaidőszakkal tudtok kezdeni a Mercadóban is, ami minden egyes regisztrálónak lényegében elérhető, és minden funkciót el tudtok érni a Mercadóban ez alatt a próbaidőszak alatt. Amit még érdemesnek találok megemlíteni, az az, hogy több mint 150 partner ügynökséggel dolgozunk együtt. Ezek a partner ügynökségek annyiban tudnak nektek segíteni, hogyha esetleg valamilyen szinten elakadnátok a kampánykezelésben, vagy a feed beállításában és optimalizálásában, akkor ezek az ügynökségek tudnak nektek segíteni. Magyarországról jelenleg 4 ügynökséggel vagyunk partneri kapcsolatban, közülük egyik a Grow Digital, akit mindenképpen tudok tanácsolni, hogy szólítsátok meg, hogyha esetleg valamilyen szükségetek lenne valamilyen segítségben. Tehát Mercado Audit, mielőtt lényegében rátérnék a konkrét optimalizálásokra, vagy valamilyen hiba javításokra, azelőtt érdemes bemutatnom a Mercado Audit szolgáltatásunkat. Én úgy gondolom, hogy ez az egyik legfontosabb, vagy kulcsfontosságú része az eszközünknek. Nagyon hasonlóan működik, mint a Merchant Centerbe az az audit, az az ellenőrző rendszer, ami kétfajta visszajelzést adhat, ugye, hogy vagy elutasítja a termékeket, vagy érdemes még vele foglalkozni. A Mercado auditja teljesen ugyanúgy, vagyis hogy ugyanúgy működik. Itt 3 visszajelzés is kaphatok, különböző tippeket, tanácsokat, mellette természetesen a komoly hibákat, és azokat az opcionális dolgokat, amik miatt nem kerülnek elutasításra a termékek, viszont érdemes mindenképp javítani, hogy ezáltal hatékonyabbá tegyük a hirdetésünket. Ezt a Mercado auditot nem csak a felhasználóink számára tudom javasolni, ugyanis egy nyilvános címről is elérhető, az auditonmercado.com-ról is bárki korlátlan mennyiségben ingyenesen tudja használni. Elég, hogyha egy valid, elérhető feedet feltöltötök ebbe az auditba, megadtok egy e-mail címet és egy feed specifikációt, vagy egy formátumot, amely szerint szeretnétek leellenőrizni, és rövid időn belül a Mercado küld egy visszajelzést arról, hogy mit érdemes javítani, mit érdemes helyre rakni abban a feedben. És ahogy Zoltán is említette, érdemes még azelőtt megtenni ezt, mielőtt esetleg felléptek, vagy feltöltitek a termékeket a merchant oldalára, ezáltal is minimalizálva azt a lehetőséget, hogy több alkalomból is valamilyen okból kifolyólag elutasítják a termékeket. Úgyhogy mindenképp javaslom kipróbálni a Mercado auditot, és leellenőriztetni a termékben található, vagyis ugye a feedben található adatokat. Most pedig rátérnék a konkrét pontjaimra. 6 pontot állítottam össze. Az első azok a különböző azonosítók, amelyről itt már szó volt, hogy milyen azonosítókat kell használni. Ugye szó volt itt a márkáról, a GTIN-ről, a gyártói cikkszámról. Mindenképp fontos betartani ezeket az adatokat, viszont abban az esetben, hogyha előfordul esetleg az, hogy különböző beszállítóktól kaptok esetleg termékeket, és van olyan beszállítótok például, akinek nincsenek, vagy nem biztosítja
ezeket az azonosítókat, akkor az ilyen esetekben is érdemes felkészülni arra, hogy azoknál a termékeknél, amelyek nem rendelkeznek legalább 2 ilyen azonosítóval, azoknál a termékeknél a G-Identifier Exist elemet fel kell tölteni a no értékkel. Lényegében nem annyira bonyolult megoldásról van szó, viszont gyakran találkozunk olyan esetekkel, ahogy említettem, hogy több beszállítója is van egy webáruháznak, és csak bizonyos termékcsoportnál nincsenek meg ezek az azonosítók, és vannak olyan beszállítók is, ahol fele megvan, fele nincs meg, ezért gyakran időigényes feladat lehet az, hogy minden terméknél helyesen beállítani ezt az értéket. Ezért a Mercado segítségével van arra lehetőségetek, hogy kiszűrjétek azokat a termékeket, amelyeknél nincsenek meg ezek az azonosítók, és ezekhez a termékekhez feltöltjétek az Identifier Exist elemet a no értékkel. Ez a folyamat egyébként egészen egyszerű a Mercadóban. Elég, hogyha kiszűrjük ezeket a termékeket, és utána például a felülírás szabálytípussal feltöltjük a no értékkel ezt az elemet. Vannak azonban bonyolultabb szituációk, amikor, ahogy említettem, több beszállító, vagy a beszállító esetleg fele terméknél nincs meg csak az azonosító, ezért gondoltunk az ilyen szituációkra is, és úgynevezett automatizációkat is készítettünk a Mercadóba, amit makró néven találhattok meg, és ezekkel az automatizációkkal vagy makrókkal akár egy-két kattintással el tudjátok végezni ezt a folyamatot, tehát az, hogy ki legyen keresve a bizonyos termékcsoport, és fel legyen töltve az a bizonyos elem, és ezáltal rövid időn belül ki tudjátok küszöbölni akár ezt a problémát is. A következő pontom, amelyről Zoltán többet is beszélt, úgyhogy itt ezt az elejét csak nagyon röviden én is összegezném. Ugye a G-title elemet kell használnunk, termékpontos leírásának kell szerepelnie benne. Vannak különböző tiltások, amiket érdemes elkerülni, például valamilyen promóciós szövegek, csupa nagybetű, és így tovább. Ezeket mindenképp érdemes már előre valamilyen szinten kezelni, hogy ezek a problémák ne üssék fel a fejüket. Emellett pedig érdemes optimalizálni is, ahogy itt elhangzott, hogy különböző paraméterekkel és információkkal bővíteni azt az egyszerű terméknevet, és ezáltal jobb eredményeket elérve. Fontos az információk sorrendje is, ami már elhangzott az előző prezentációban. Amit viszont mindenképp bemutatnék, az a Mercado Editor segítségével hogyan tudjátok a termékneveket különböző módon módosítani. Ezt tömegesen tudjátok megcsinálni, úgyhogy nem kell minden egyes terméknél gondolkozni azon, hogy oké, akkor fogom a gyártót, fogom a különböző paramétereket, fogom a különböző kiegészítő információkat, hanem ezt mind automatikusan és automatizálva és tömegesen meg tudjátok csinálni, akár megint csak a felülírás szabálytípussal, ahol, hogyha látjátok a prezentációban, van egy nagyon egyszerű title, amit ki tudok bővíteni a branddel, ugye, ami a gyártó, a size-zal és esetleg a materiállal, ami megint csak fontos információ lehet a vásárlók számára, vagy a keresés szempontjából fontos információ lehet. Láthatjátok a képernyőmentésen is, hogy nagyon egyszerűen csak konkrétan az elemértékeket ragasztottuk egymás mellé, és ezáltal egy jól működő, optimalizált terméknevet tudtok utána küldeni a Merchant Centerbe. Egy másik fontos módosítás, ami ilyen tiltott kifejezéseket, hogy esetleg a terméknevek valamilyen tiltott kifejezéseket tartalmaznak, akkor pedig a keresés és helyettesítés szabálytípusunkkal, ez biztos ismerős lehet akár más
eszközökből is ez a szabálytípus, ezzel nagyon egyszerűen el lehet távolítani megint csak tömegesen a terméknevekből. Tegyük fel például, ahogy lássátok itt a példát is, férfi galléros póló, díjmentes szállítás, akkor ezt a díjmentes szállítást konkrétan el lehet távolítani ezzel a keresés és helyettesítés szabállyal, úgy, hogy végül már csak azt az egyszerűsített és tiltott szavakat nem tartalmazó terméknevet küldeni tovább a Merchant Centerbe. Egyébként, hogyha egy konkrét példával kellene jönnöm, akkor lehet, hogy fordítva kezdeném csinálni. Először letisztítanám a Mercadóban a termékneveimet a tiltott kifejezésektől, és utána passzítanám hozzá a különböző információkat és kiegészítő vagy bővítéseket. A következő pontom a termékképek és kiegészítő képek. Egy kalap alá vettem, ugyanis lényegében az összes kép ugye ebben a két elemben fog megjelenni, az image linkben és az additional image linkben. Ami fontos itt is megint csak elhangzott már, hogy a követelményeknek megfeleljünk, megfelelőek legyenek a képformátumok, ne tartalmazzunk vízeleteket, kereteket és így tovább. És ami fontos információ, hogy a kiegészítő képeknél 10 képet használhatunk fel, ezt mindenképp javaslom, minél több kép, annál jobb lehet az eredmény. Ez pedig a Mercadó segítségével megint csak megoldható úgy, hogy egyrészt megtalálni többnyire, hogyha több termékkel is dolgoztok, megtalálni a konkrét hibákat a konkrét képeknél időigényes feladat lehet. Erre is tudunk biztosítani egy termékkép auditot. Ez az audit ugyanúgy működik, mint a Mercadó audit, leellenőrzi csak itt ebben az esetben a termékképeket a Google Shopping követelményei alapján, és utána kaphatok megint csak egy visszajelzést arról, hogy a képek milyen kondícióban vannak. Van-e esetleg szükség arra, hogy a különböző képhibákat kijavítsuk esetleg, ha nem csak képhibákról, de többnyire a leggyakoribb hibák közé a HTML problémák is vele tartoznak, amikor valamilyen okból kifolyólag esetleg nem jelennek meg azon a linken keresztül a képek, de mi is nagyon gyakran találkozunk azzal, hogy túlságosan kisméretűek a képek, rosszul vannak elhelyezve azon az adott képen a konkrét termékek, esetleg nem kristálytiszta a kép, tehát rossz a minősége annak a képnek, valamint banális, de ez is megint csak elég gyakori, hogy valamilyen vízeleket tartalmaz a termékkép. Ezeket is megint csak lehet orvosolni és javítani a Mercadó segítségével, és helyre lehet ezeket a dolgokat is hozni benne. Szó volt már ma az eladási árról, én még szeretnék pár szót szólni az akciós árról is. Ez is egy fontos tényező abban az esetben, hogyha különböző kampányokra vagy valamilyen kedvezményes időszakra készültök, akkor fontos, hogy az akciós árat a Google Shoppingos feedünkben egy külön erre szánt elemben tüntessük fel, méghozzá a Sell Price elemben. Ez a termék akciós árát kell, hogy tartalmazza. Lényegében minden követelményt, amit elvárnak az eladási árnál, a price elemnél, azt ennél az elemnél is elvárják. Fontos arra figyelni, hogy az eladási ár mellett, tehát a price elem mellett legyen külön feltüntetve a sell price is, tehát külön két értéket, két összeget, két eladási árat kell küldenünk az akciós termékeinknél. A feedben természetesen az akciós ár mellett ott kell lenni az árfolyamnak is, és hogy pontosabban a valutának, bocsánat, és érdemes odafigyelni, hogy a megfelelő színben legyen feltüntetve. A Mercadó segítségével itt is gyakran találkoztunk olyan problémákkal, vagy gyakran fordultak hozzánk ügyfelek azért, hogy nem sikerült valamilyen úton, módon az eladási árat külön feltüntetni. Gyakran előfordul az, hogy van egy
egy ilyen végső ár, egy elemben mindig a végső ár jelent meg. Lehetett az kedvezményes ár, vagy az eredeti ár is, de mindig csak egyetlen egy elemben jelent meg az eladási árunk. Ennél a konkrét ügyfélnél olyan megoldást találtunk, hogy visszaállítottunk alapjáraton minden a feedben konkrétan minden terméknél az eladási ár volt, és utána külön a Mergerő segítségével kiszámoltuk a sell price-t, amit megint csak a számítás szabálytípus segítségével könnyedén ki lehet számítani, és hozzá lehet adni ezt az értéket a sell price-ba. Ezt követően pedig megfelelően és már két külön elembe küldeni ezeket az értékeket. Egy következő pont, ami véleményem szerint, és nem csak a Google Shoppingnál, de minden egyes más árösszehasonlító oldalnál egy nagyon fontos módosítás és optimalizáció a kategóriák helyes megadása, vagy a kategóriák helyes párosítása. Ugye ezzel azt tudjuk elérni, hogy a termékeink a megfelelő kategóriákban fognak majd megjelenni, ahhoz, hogy a Google Shopping egyébként két elemet is biztosít a kategóriák megadására. Az egyik elem a Google Product Category, amiben lényegében a Google kategóriákat kell feltüntetnünk. A kategóriák feltüntetésével kapcsolatosan mindig a végkategóriát tüntessétek fel a teljes elérési úttal, valamint még egy másik tipp, hogy használhatók kategória azonosítókat a kategória ID elemben. Ebben az esetben főleg olyan felhasználók vagy olyan webáruházasok számára javaslom ezt a lépést, akik esetleg valamilyen szinten külföldre is szeretnének menni ezekkel a feedekkel, ugyanis ott lényegében ez a Category ID nagyon jól kihasználható, úgyhogy akár terjeszkedés során is jól ki tudjátok ezt használni. A másik elem, amit felkínál a Google Shopping, az pedig a Google Product Type, ez viszont a webáruház kategóriáját tartalmazza, úgyhogy amit a Mercado segítségével érdemes javítani és módosítani, azok a Google Product Category elem értékei, ahova pedig helyesen meg tudjuk adni a Google kategóriáit. Ehhez van egy specifikus szabálytípusunk, a kategóriák tömeges átnevezése. Ezzel a szabálytípussal nagyon egyszerűen ki tudjátok húzni a feedben található összes kategóriát, és a jobb oldalra pedig hozzá tudtok párosítani, vagy hozzá tudtok csatolni egy Google Shoppingos kategóriát. Ami nagy segítség lehet számotokra, hogy a Mercado a mesterséges intelligencia segítségével javasolja a kategóriákat, méghozzá az alapján, hogy milyen információk vannak a ti webáruházas kategóriáitokban, és ezt követően ő felkínálja a Google Shoppingnak a kategória fájából a legközelebb álló, vagy szerinte legrelevánsabb kategóriát. Ezt követően nekünk már csak elég kiválasztani a három javaslat közül a legmegfelelőbbet, és hogyha a három javaslat esetleg valamilyen okból kifolyólag nem működik, legtöbbször azért javasol esetleg valamilyen nem megfelelő kategóriákat, ugyanis nem túlságosan nyilvánvaló abból a kategória megnevezésből, hogy milyen termékeket is tartalmaz, akkor is van arra lehetőségetek, hogy az üres mezőbe bekattintva elkezditek begépelni valamilyen kulcsot, és onnantól kezdve már kijön az egész Google kategóriafa, és ti már manuálisan ki tudjátok választani a legrelevánsat, vagy a végkategóriát, amiben szeretnétek, hogy megjelenjenek utána a termékek. Részemről pedig az utolsó pont a custom label elemek használata. Ezt nem titulálja a shopping hibának, viszont én úgy gondolom, hogy hiba nem használni ezeket a custom label elemeket.
mik is ezek a custom label elemek, akik számára esetleg nem ismertek, ezek különböző címkék, amivel különböző termékcsoportokat tudunk felcímkézni, és hasznos lehet, hogyha például különböző ads kampányokat készítünk, akkor külön általunk megszabott termékcsoportokra tudunk bizonyos kampányokat indítani. A Google ebből a custom label elemből 5 különböző elemet biztosít, amit természetesen termékenként ki lehet mind az 5-öt használni, és én úgy gondolom, hogy érdemes is, vagyis a tapasztalatból és az eddigi tapasztalatokból úgy veszem, hogy mindenképp érdemes ezzel is foglalkozni. Hogy mondjak valamilyen példákat is, a Mercadóban a leggyakrabban amikor Google és a custom label elemekkel foglalkozunk, akkor a leges-legelső lépés az az, hogy megállapítsuk, hogy milyen adatok és milyen információk szerint szeretnénk kiszűrni a termékeket és létrehozni ezeket a termékcsoportokat. A szűrési lehetőségek között nagyon gyakran előfordulnak, hogy különböző kategóriákat is szeretnének ezekkel a címkékkel ellátni, árszintek szerint szegmentálni a termékeket, ugye, hogyha például vannak olcsó és nagyon drága termékek is, akkor ne legyenek például egy kalap alá véve, valamint teljesítménymutatók szerinti szegmentálás, külső adatok szerint, vagy akár árrés szerint is szoktunk nagyon gyakran termékcsoportokat létrehozni. Ezt követően, miután sikeresen kiszűrtük vagy létrehoztuk ezt a termékcsoportot, bármilyen adat segítségével, ezt követően a felülírás szabály vagy a szűrők szerinti tömeges felülírás szabály segítségével fel tudjuk tölteni ezeket a custom label elemeket. Ezt a custom label elemet ilyenkor többnyire valamilyen olyan információval érdemes feltölteni, amit utána felismerünk majd a Merchant Centerbe, és fogjuk tudni, hogy na például a top termékcsoport, vagy ez a címke, ez azokhoz a termékeimhez kötődik, vagy azok a termékeim vannak ebbe a csoportba, amik az utolsó időszakban például a legjobban teljesítettek. Vagy konkrétan az árrések szerint, ha például lesz egy olyan termékcsoport, amelynél magasabb az árrésetek, akkor ott megint csak lehet ezzel az információval dolgozni, és akár külön kampányt indítani, akár magasabb budgettel ezt lényegében már utána valamilyen tapasztaltabb személy be tudja állítani, vagy el tudja dönteni, hogy milyen információk alapján. A lényeg annyi, hogy szűrési lehetőségek közül bármit, amit el tudtok képzelni, azt fel lehet használni a Mercadóba. Egyetlen egy fontos dolog van hozzá, hogy benne legyen ez az információ a Mercadóban, vagy legyen esetleg valamilyen külső forrásotok, esetleg egy Google Sheet táblázatotok, amiben például konkrétan a teljesítménymutatók lesznek benne, ezt is viszont hozzá lehet majd valahogy csatolni méghozzá az adatfile import szabállyal a Mercadóba, és utána tudtok ezekkel az információkkal dolgozni. A custom label elemek természetesen a vásárlók elé már nincsenek feltüntetve, úgyhogy csupán csak a kampányt kezelő vagy a webáruház tulajdonos számára jelenthet fontos címkét vagy útmutatót. Természetesen egyébként a Merchant Centerben is van lehetőség arra, hogy valamilyen szinten szűrjétek a termékeket, és létrehozatok termékcsoportokat, viszont a tapasztalat az, hogy az ott található lehetőségek nem olyan széles körűek, és vannak ott olyan hiányosságok, amiket viszont meg tudtok oldani a Mercadó segítségével, úgyhogy ezt is mindenképp javaslom, hogy próbáljátok ki. Részemről ennyi volt a mondandóm és a prezentációm. Én is készültem egy promokóddal, amit az új felhasználók számára is, vagy meglévő felhasználóink is ki tudják használni.
meghosszabbított próbaidőszakkal, és természetesen segítenénk az új felhasználók esetében akár az onboardinggal és kezdeti beállításokkal, alap funkciók bemutatásával, úgyhogy azok számára, akik esetleg szeretnék ezt a lehetőséget is kihasználni, akkor állunk rendelkezésükre. Megköszönöm a figyelmet, és várom a kérdéseket, hogyha esetleg lesznek valamilyen kérdések, akkor nyugodtan vagy írjátok be ide a chatbe, esetleg kapcsoljátok be a mikrofont, és tegyétek fel, az lehetséges, hogy gyorsabb lesz. Én pedig feltüntettem 2 e-mail címet is, úgyhogy esetleg valakinek utólag lenne esetleg valamilyen kérdése, akkor ezeken az e-mail címeken is fel tudjátok velünk venni a kapcsolatot, és tudtok esetleg kérdéseket feltenni. Van-e bátor jelentkező kérdésre? Ha nincs, akkor én készültem egy kérdéssel, ugyanis Na, volt pár ügynök, volt pár webáruház tulajdonos, aki érdeklődött az iránt, hogyha konkrétan például az ügynökséggel, akár veletek, Zoltán fel szeretné venni a kapcsolatot, és együtt szeretne veletek valamilyen szinten működni. Hogyan készüljön fel? Mi az, amivel esetleg érdemes előre felkészülni, és utána felvenni veletek a kapcsolatot? mindenképp érdemes előzetesen, de akár ezt úgyis a első beszélgetéseken megkérdezzük, hogy mi a webáruház célja, mik az üzleti célok, milyen tervek mentén haladjunk előre, hogyha adott esetben együtt dolgozunk. Mi a cél a kampányokkal? Növekedés a cél? Adott ROAS mellett, vagy adott hatékonyság mellett növekedni? Vagy profit maximalizálás a cél? Vagy egyéb üzleti cél van? Szerintem ez a legfontosabb, hiszen ezen információk birtokában tudjuk mi is, vagy az ügynökség abba az irányba terelni a kampányokat, amely irány ezeket az üzleti célokat segíti vagy szolgálja. Hiszen amiben mi tudunk segíteni partnereinknek, hogy ezeket az üzleti célokat lefordítjuk kampány beállítások nyelvére, és segítjük a kampány optimalizálást. Szuper, köszönöm. Egyébként így közben eszembe jutott nekem is, hogy azok számára, akik még nem Mergado felhasználók, azok számára is, hogyha esetleg érdekel benneteket a Mergado, akkor ott a Mergado weboldalán, a mergado.hu weboldalán tudtok regisztrálni a Mergadóba. A regisztrációkor elég egy név és egy e-mail címet megadni, és onnantól kezdve, hogyha feljátszottátok az első termékfeedet, akkor onnantól kezdve indul az 1 hónapos próbaidőszak. Ez alatt természetesen tudjátok igényelni az online konzultációt, fel tudjátok velünk venni a kapcsolatot, és tudunk segíteni ezzel az onboardinggal, és tudunk segíteni azzal, hogy elinduljunk ezen a feed optimalizálás úton. Nekem lenne egy kérdésem. Tessék, Levente! Szuper! Beszéltetek arról, hogy termékleírás fontos, termékkép nagyon fontos. Esetleg termékvideó, hogyha van az adott termékről, az befolyásolja esetleg a optimalizálást. Shoppingban egyelőre nem. Úgy látjuk, hogy vannak ilyen irányú törekvései, tervei a Google-nek, vagy Amerikában már lehet tesztelni például cipőknél 3D-s verziót, tehát ilyen 3D-s modelleket készítenek a különböző termékfotókból, automatizáltan, mesterséges intelligenciával,
és ezt meg is jeleníti a Google. Nálunk még nincs ilyen, és a shopping feedben a videók sem segítenek. Azonban a videók ugye YouTube hirdetések terén fontosak, és ugye a videó, tehát hogy ezekhez a YouTube hirdetések, videós hirdetésekhez lehet feedet is hozzá kapcsolni, és mondjuk megjeleníteni olyan termékeket, amelyek a videóban szereplő termékekhez relevánsak, vagy azokat a videón szereplő termékek vannak benne. Illetve egy másik izgalmas dolog, ami viszonylag új még, és viszont nem Google-höz köthető, hanem TikTokhoz, és a TikTokon immár úgy tudjuk, hogy a régióban is elérhető, és megjelent a katalógusos hirdetés. Úgyhogy lehet ezzel keresni fogunk, Levente. Köszönöm. Izgalmas terület. Kihasználom a csöndet, amíg esetleg valamilyen más érdeklődő átgondolja a kérdését. Zoltán, még egy dolog érdekelne. Igen. A feed optimalizálás mellett szükséges még valamire készülni egy webáruháznak? Vagy mi az, amire pontosan érdemes még felkészülni a lényegében a főszezon előtt? Nyilván nagyon fontos a termékkínálat és a versenyképes ár a meglévő termékeknél. Azt nagyon erősen látjuk az utóbbi bő egy évben, hogy még a korábbinál is árérzékenyebbek lettek a magyar vásárlók. Nyilván, amikor infláció van, reálbércsökkenés van, akkor mindenki még jobban megnézi azt, hogy mire és hogyan költ. Ez az árérzékenység ez nagyon erősen megjelenik. Ezáltal a versenyképes ár és az akciós árnak a megjelenítése fontos. Nyilván megint csak figyelembe véve az akciós árazásra vonatkozó, megint csak ugye tavaly változott és szigorodott a szabályozás, és talán arra, hogy a termék elérhetőség, a weboldal elérhetőség, tehát tényleg minden legyen csúcsformában, és felpörgetve, és legyenek tiszták az üzleti célok, legyenek egyértelműek akár egy ügynökséggel való együttműködés során, hogy merre megyünk, és meddig nyújtózkodhatunk, mik a határok, ahol például a kampányokat is ahová be kell optimalizálni, és igazából ügynökségi és hirdetések szempontjából talán ezek a legfontosabbak. Szuper, köszönöm. Várunk még akkor esetleg egy pár pillanatot, hogy ha van esetleg valakinek kérdése, akkor még van egy utolsó lehetőség, és ha nem lesz, akkor utólag is bármikor fel tudjátok velünk venni a kapcsolatot, úgyhogy várunk még egy kicsit, és utána megköszönöm a figyelmet. Nekem lenne egy kérdésem, hogy mennyire fontos a leírás, és milyen terjedelmű legyen. A mi tapasztalatunk az, hogy a leírás, ha most kell mondani egy nagyságrendet, akkor egy pár százalékban járul hozzá a teljes képhez, még mondjuk egy title az több mint 50%-ban. Ezek inkább, tehát hogy nincs leírva sehol, nem mondja meg a Google, hogy melyik mennyire számít. Ezek inkább ilyen tapasztalati úton az eddigiek alapján jöttek, és nagyságrendbeli számok. Tehát messze nem annyira fontos a title, a description, mint a title, vagy a termék kategória abban, hogy mire jelenik meg a hirdetés. Ugyanakkor az 5000 karakteres limitet lehetőség szerint érdemes kihasználni. És ezzel meg is válaszoltam, hogy 5000 karakter az a limit, amit elfogad, és
ezt bátran ki lehet használni. Ártani nem árt, az biztos. Képméret, képformátum, lehet, hogy volt róla szó, csak sajnos az elején nem voltam itt. Aha. Képméret, ugye minimum a 200x200 pixel, az tényleg az abszolút minimum, de hát a mai világban azért inkább a legalább 800x800, 1200, 1600 pixeles képek, amik jól működnek, és ezek mobilon is már vállalhatóan néznek ki, ahol ugye a mobil képernyőknek a képpont sűrűsége teljesen más, mint desktopon, és a formátum pedig a hagyományos képformátum, PNG, JPEG, igazából ebből a szempontból nem túl válogatós a rendszer. Jó, köszönöm, csak hogy WebP esetleg, vagy van-e annak jelentősége? Igen. Én az egyik szlájdomban volt is róla szó, hogy a WebPN-t is elfogadja, valamint, ha jól láttam a shopping specifikációját, akkor valamilyen gifeket is elfogad még, csak ott vannak valamilyen követelmények pluszba, úgyhogy akár még gifeket is ki lehet használni. És a főképen kívül, tehát mennyire húzza be a nem elsődleges képeket? Ugye ez fontos? Ezek ugye nem jelennek meg a shopping hirdetésekben, úgyhogy egyelőre nincs sok jelentőségük shopping szempontból a további képeknek. Igen, köszönöm. És viszont a fehér háttér, szokásos előírások azok azért maradtak, ugye? Az nem változott, és ugyanakkor mindig találkozunk olyan hirdetőkkel, vagy olyan termékképekkel, amik ennek nem feltétlenül felelnek meg teljes mértékben. Itt általában az a tapasztalatunk, hogy csak időkérdése, mire odaér a Google robot és letilt bizonyos képeket azért, mert nem feltétlenül felel meg a követelményeknek. Jó, köszönöm. Nekünk volt olyan, hogy a termék képen rajta volt egy pontosító információ, mert ugye több változat volt belőle, és sajnos nekünk is így történt, hogy Igen. egy jó ideig ment a hirdetés, és egyszer csak puf, kidobálta a termékeket, Igen. pedig esküdően promóciós fedvény volt. Ilyen esetben érdemes hozzájuk fordulni, vagy érdemes exclusion-t kérni? Nem valószínű, igazából csak azon múlott, hogy egy darabig futott, hogy nem jutott oda az ellenőrzés. Aha, jó, köszönöm. És tényleg olyan esetben, amikor mondjuk egy ilyen, most mondok egy példát, mondjuk ilyen autótakaró, ugye az alapvetően dobozban van, de az autón néz ki jól, akkor például ti mit szoktatok termékképként felrakni? Egy takaróval letakart autót, tehát használat közben megmutatni a terméket. Lehetőség szerint. És akkor azt is ilyen remove végével fehér háttér? Hát, igen. Nem biztos. Jó kérdés. Konkrét például én tesztelném, először megpróbálnám háttérrel együtt, ha átmegy. Nyilván nem életszerű minden ilyen termék mögül most kiszedni a hátteret, vagy stúdióban lefotózni a letakart autót. Szóval megpróbálnám először csak simán az autós képet. Persze. Háttérrel együtt. Ha meg letiltja, akkor próbálkozni mással. Igen, köszönöm. És commerce termék esetében ezt úgy értem, hogy ilyen kereskedelmi fórum, mondjuk nem tudom, egy vitamin esetében ott gyári képet szoktatok, vagy inkább saját kép? Mi a tapasztalat? Mert ugye a gyári megadott képet, vagy egy ilyen internetről szedett képet akár többen is használhatnak. Igen. Nekünk volt olyan a tapasztalatunk, hogy saját képpel megpróbálni kitűnni a tömegből is, és egy más szögből, vagy máshogy fotózott termékképpel lehet adott esetben előnyt szerezni, és jobb átkattintási arányt elérni. Amikor csak neked van más képed, mint az összes többi szereplőnek. Az azért tud segíteni átkattintási arányban. Tök jó, mert ezt mi csináljuk. Jó, és review feed, ezt javasoljátok? Abszolút. Szintén ugye a csillagos megjelenítésekkel megint csak egy feltűnő
találatot tudsz megmutatni, különösen akkor, hogyha a többiek meg nem használják, és akkor csak nálad vannak ott a csillagok, és mondjuk jók is az értékelések, nem egyes, kettesek, akkor mindenképp. Jó, köszönöm. Én csak ennyit akartam kérdezni. Oké. Köszönjük a kérdéseket. Van esetleg még valakinek valamilyen kiegészítő kérdése? Igen, én még egy utolsó kérdést feltennék, ha lehet. Persze. Származik-e abból előn valakinek, hogyha mondjuk több országban van bent, már hirdet, értékesítés, vagy csak egy országban van? Esetleg a Google ezt figyelembe veszi, hogy több hirdetés, több helyen esetleg van-e ebből származik-e előnye annak a cégnek, vagy annak a hirdetésnek? Önmagában ettől nem ilyet nem tapasztaltunk. Úgyis attól függ, hogy az adott országban az adott keresőkifejezésre hány és milyen releváns konkurensek vannak még, akikkel versenyezni kell. Igazából annyiba számít, hogy nem a megjelenés vagy a relevancia szempontjából, hanem jellemzően, aki több országban ott van, az már jó tapasztalatot szerzett, ismeri a piacot, ismer több piacot, ismeri azt, hogy hogyan lehet jól árazni, hogy jó a kiszállítás, jó a kínálat, jó a szolgáltatás. Ezek a szereplők tudnak aztán több országba menni, és már bizonyítottak egy országban, akkor nekik megvan a rutin, megvan a tapasztalat, hogy hogyan kell jó shopping hirdetéseket csinálni. De a Köszönöm Google szépen. szempontjából nincs különbség. Köszönöm. Jó. Ha nincs több kérdés, akkor én nagyon szépen megköszönöm mindenkinek, aki itt volt. Köszönöm mindenkinek a kérdéseket is. Szerintem jó kérdések érkeztek. Ha esetleg valakinek utólag valamilyen kérdés eszébe jutna, nyugodtan írjatok a képen látható e-mail címre, és további szép napot kívánok mindenkinek, és sikeres főszezont. Remélem, hogy mindenkinek jól alakul. Én is köszönöm mindenkinek, hogy eljöttetek és figyeltetek meg a kérdéseket. Köszi.